Majd régebbi Dell Inspiron 3584-es laptopot fogunk gatyába rázni. Első ránézésre egy teljesen átlagos irodai gép, de az utóbbi időben komoly problémák adódtak vele. Hallgassátok csak meg, hogy terhelés alatt a hűtőventilátor elképesztően furcsa, kerregő hangot ad ki, ráadásul a gép emiatt már durván túl is melegszik, ami károsodáshoz is vezethet. Most ezt a laptopot fogom megjavítani. Ez itt a ShoYouTech, és most megmutatom, hogyan csináld. A probléma megoldásához rendeltem egy teljesen új hűtőventilátort. Emellett elvégezzük a CMOS elem cseréjét is. Erre azért van szükség, mert a gép bekapcsoláskor néha hangos, sípoló hibakódot adott ki. A Dell gépeknél az 5 egymást követő sípolás szinte mindig azt jelenti, hogy az alaplapi elem lemerült, így a BIOS elfelejti az időt és a beállításokat. Az elemcsere ezt azonnal meg fogja oldani. Kezdjük a szétszereléssel. Kicsavarozom a laptop alsó fedelét. Nagyon fontos, a csavarokat mindig pontos sorrendben tegyétek félre magatok mellé. A hosszuk és a méretük eltérhet, és ha az összeszerelésnél nem ugyanoda kerülnek vissza, könnyen megsérthetik az alaplapot, vagy átüthetik a műanyagházat. Ezzel, ha megvagyok, óvatosan leemelem a hátlapot. A hűtőventilátort összesen 3 csavar rögzíti. Ezeket csavarozom ki először. Ezután óvatosan lehúzom a ventilátor tápkábelét az alaplapról. Figyelni kell, mert a jobb oldalon egy kábelt még ki kell bújtatni a ventilátorházára rögzített fémkábel vezetőből is. Ha ez megvan, a hűtő már ki is emelhető a helyéről. Itt látható egymás mellett a régi, elhasználódott darab és a teljesen új ventilátor. Mehet is a helyére az új alkatrész. Első lépésként a kábelt szépen visszabújtatom a kis fémvezető alá, majd rögzítem a 3 lefogató csavart. Végül óvatosan, de határozottan visszadugom a csatlakozót az alaplapra. Mindig ellenőrizzétek, hogy teljesen a helyére ugrott-e. Most jön a CMOS elem. Lehúzom a csatlakozóját a panelről, majd óvatosan leveszem a házról, ahová gyárilag oda volt ragasztva. Az új elem rögzítéséhez egy pici, kétoldalú ragasztószalagot használok, hogy pontosan ugyanoda rögzítsem, ahol a régi volt. Miután a helyére nyomtam, visszadugom a csatlakozót az alaplapra, itt is ügyelve a tökéletes érintkezésre. A belső munkákkal megvagyunk. Óvatosan visszapattintom a műanyag hátsó borítást a helyére, majd a korábban szigorú sorrendbe rakott csavarokat egyesével behajtom a saját, eredeti helyükre. A szerelés kész. Nézzük az eredményt. Indítok egy játékot és egy benchmark tesztet, hogy maximálisan leterheljem a gépet. Ahogy hallhatjátok, a laptop elképesztően csendes lett, a hűtés tökéletesen és stabilan teszi a dolgát. Ha tetszett a videó és hasznosnak találtad, nyomj rá egy lájkot és iratkozz fel a ShoYouTech csatornára, hogy ne maradj le a következő tartalmakról. Köszönöm, hogy velem tartottál, találkozunk a következő videóban.